Most csodálkozhattok, hogy mit csinálnak ezek a barmok a vadnyugaton Western felszerelésben. De hogy ezt megértsétek, vissza kell mennünk az időben egy nappal korábbra. Hoppá! Talán egy kicsit túl messzire mentünk. Hát gyerekek, ezzel valaki régen kincset keresett. Ez egy valódi kincses térkép. Ez pont kapóra jön. Végre lesz pénzem egy igazi ülésmagasítóra. Miért? Eddig mit használtál? Hát egy kartonsört. Én megyek. Hát ha tényleg lesz ott kincs, akkor az összes kábolcsi az enyém lesz. Na. Rád ne szakadjon a plafon. Álljon meg a menet! Nem véletlenül mondta a tanárnő nekünk. Ezt együtt ide megkerestünk, nem? Hát fogadlak. Tanárnő, kitaláltuk, hogy a térkép a múltba vezet. Tudna valami megoldást az időutazásra? Hát? Tanárnő! Segítség kellene, de sürgősen. Sziasztok! Segítség kell valami számoláshoz, vagy az elmélettel van gond? Nem, igazából egy szélünk kellene, ami visszajutott a múltba. Tulajdonképpen szerencsétek van. Épp tegnap kísérleteztem ilyennel. De ezt ti honnan tudjátok? Megvannak a forrásai. Na jó, gyertek, mutatok valamit. Ez lesz az igazi varázslat. Üdvözöllek benneteket a vegytárban. Ettől tényleg tudnék repülni? Igen, elméletileg működik. Elméletileg. Ezt nem próbálnám ki. És tényleg működik az a növesztős téma? Igen, működik. Te most komolyan megitted? Nem vagy normális ember. Pedig tiszta pálinka íze volt. Vigyázzatok, a szérum csak 24 óráig működik. Siessetek, hogy ne legyen probléma. Ti éreztek valami, srácok? Egészség. Köszönöm. Miért nézünk ki úgy, mint egy rossz western film főszereplői? Mely, te nem csipázod? Hát nekem egészen bejön ez a téma. Hát mi van veled, Marci? Megcsípett Cecili? Hát most meg mi bajod van már vélem? Jó van. Nézzük meg, azt akkor induljunk el valamerre. Haló! Arra menjünk! Nézzétek! Ott vannak lovak. Mi lenne, ha elrabolnánk őket? Jó, tök faintos volna. De mi lesz, ha meglátnak minket?
Aj, ne izguljál már! Ha meg is látnak, esélyük sincsen. Hé, álljatok meg! Az anyád, fiatal én is voltam, de lóköttél soha! Nem tudom, hogy van a serif a városba, de a szívem elrablásával biztos köröznélek téged. És azt se tudom, hogy van-e nála térkép. Elvesztem egy ügyészet. Amúgy, ezen kívül tényleg kéne egy térkép. Egy kincses térkép! Kincs? Most amúgy hol a tökönbe vagyunk? Hallottátok ezt? Szép volt, gyermekem. A kincsből veszek neked Egy póni lovat? Uraim, az az én térképem. Kérem, adják vissza, vagy erőszakkal fogom elvenni. No! Csak a hóteste... Csak a testemen áll. Kettesével gyertek, mert nem érek rá. Rátok verek 5-6-ot. Aztán hívhatjátok a 06-ot. Jó. Most akkor kinek az oldalán is álltok? Készen álltok? Készen álltok? Akkor kezdődjön a harc! Na jól van, jól van. Ebből elég lesz. Végső leszámolásnak javaslok egy szemezést. Hát én abba verhetetlen vagyok, fiam. Amúgy mit kell csinálni? Odafigyeljen, anya. Futás! Semmi, Hari, de az Instát azért elkérhetem? Milyen listámat? Hát tök mindegy. Nézzétek, szerintem megérkeztünk. Lehet. Várjatok, nézzétek! Ugyanaz. Mi áradban, uraim? Legény búcsot tartanak hát? Csak ha kegyed a mennyasszony? Nem, nem. Ezt az embert keres. Á, ott ül a sarokban. De vigyázzanak vele, mert nem véletlenül körözik. Köszönjük. Hé, maga az, akit keresünk. Na mondják. Azt csiripelték a madarak, hogy maga egy nagy kincs tulajdonosa. Meg lehet. Mit szólna egy pókermeccshez? Ebben nekem mi a jó? Ha veszítünk, élete végéig magának dolgozik. Hé, erről nem volt szó. Áll az alkú.
Nem véletlen, az én sportom a sakk. A biológiai oxidáció, vagyis sejtlégzés, ugye első folyamata a glikolízis. Hát ti hogy kerültök ide, és mi ez a nagy zsák nálatok? Milyen óriási zsák? És mi lett az aranyunkkal? Hát akkor mehetünk visszaváltani. Pajtikáim, ez egy vadkaland volt. Mi? Te még mindig cowboy vagy? Miért van még nekem mindig cowboy kalapom?